Sziasztok, üdvözlök újra itt mindenkit a csatornán. Örülök, hogy újra itt vagyunk, és bemutathatom nektek az én nagy kedvenceimet, termékek, amiket nagyon szívesen használtam 2023-ban. Ez egy éves kedvences videó lesz, ami lehet, hogy már egy kicsit megkéstem vele, emiatt is elnézést kérek, viszont ezeket a termékeket én be szeretném nektek mutatni, mert imádtam őket, kis inspirációt adni nektek. Lesz itt egy kis arcápolás, de leginkább a sminkek, és a végére tartogattam nektek egy pár parfümöt is. Bizony, az elmúlt évben nem jött sok videó a csatornára, és tavalyi év alkalmával is kimaradt ez az éves kedvencek, úgyhogy úgy gondoltam, hogy itt akkor most rengeteg masszív smink mennyiséget szeretnék itt bemutatni, és ezeket a termékeket én tényleg használtam, egyik-másikon szerintem majd észre is lehet venni, hogy nagyon-nagyon-nagyon szerettem őket, és van, ami már lassan el is fog fogyni. Úgyhogy ajánlások fognak következni tőlem, az én kedvenceim, lesznek itt drogériás, mint high-end termékek, amit már megszokhattatok tőlem. Kezdjük az első termékkel, amit én nagyon szívesen használtam, smink alá is, vagy nappali hidratáló krémként is, amikor nem sminkeltem. Azt már láthattátok egy videóban tőlem, ezt a márkát a Milk Makeup-tól, és a bőrömnek is több táplálásra volt, hidratálásra szüksége, akkor került nálam elő ez a Vegan Makeup Moisturizer, ami egy nagyon vastagon hidratáló krém. A nyári időszakban nem igazán használtam, inkább amikor beköszöntött a hideg, és több hidratálásra volt szüksége a bőrömnek. Nagyon szerettem a bőröm is, és utána mehetett rá szinte egyből a smink is. Nagyon jól működött rajta mindegyik alapozóm és púderem, úgyhogy én ezt tudom nektek javasolni, a Sephorában megtaláljátok. Tavalyi évben elmaradt nálam ez a masszív sminkvásárlás, helyette inkább az arcápolásra koncentráltam, parfümökből is vásároltam egy párat, sminkekből nekem volt elegendő, és úgy gondoltam, hogy inkább most az arcápolásra fektetek nagyobb hangsúlyt, mert szerintem legyen bármilyen szép is az alapozó, olyan bőrön nem mutat jól, ami nem hidratált, ami nem szépen előkészített. Ez nálam nagyon fontos volt a tavalyi évben. Ez a szérum a Lancome-tól egy fantasztikus, nem régóta használom, tavalyi évben, októberben kaptam ajándékba, kicsit később kezdtem is el használni, viszont már az első, igaz, ilyet nem szabad mondani, de az első használat után én már észrevettem, hogy az arcom sokkal sejmesebb lett tőle. Na most ebben van 3 ilyen üvegcse, hogyha szétszedem, mert ezt szét lehet szedni, és már egyszer szükségem is volt, de megmutatom nektek. Na most ez a szérum 3 komponensű, ezért is van 3 kis tégelybe külön, de amikor kinyomom, akkor egyszerre jön belőle a 3 összetevő, szérum és krém, és 2 pumpálásnyi adag nekem elegendő az egész arcomra, szoktam használni esténként és éjszakára is, mert nagyon-nagyon gazdag és hidratáló, de nappal smink alá is nagyon-nagyon jól működik. Feltöltődik, hidratálja, nagyon mélyen hidratálja, niacinamidot is tartalmaz, és bőröregedés ellen is kiváló ez a kis termék. Sokkal feszesebb lesz az arcom, kisimítja is, és élettel teli lesz. Heti 3-4-szer szoktam alkalmazni, szívből tudom nektek ajánlani. Volt még itt egy primer is, amit nagyon szívesen használtam, az pedig nem más, mint a Shiseido-nak, ez a Refined Makeup Primere, ez egy nagyon szépen kisimító, feltöltő primer volt. Igaz, hogy primereket nem minden nap alkalmaztam, én inkább használtam krémeket és szérumokat a bőröm előkészítéséhez, mint például a Milk Makeup-nak, vagy van még egy másik is, a Drunk Elephant-nak, hidratáló kis széruma, viszont nem tudok most hirtelen ide mutatni nektek mindent. Nem mellesleg 15 faktoros fényvédőt is tartalmaz, imádom a márkát, teszem hozzá, van tőlük még több minden is, és mindennel nagyon meg vagyok elégedve, mint például az alapozójuk, igaz, hogy kevertem, viszont ma egy Shiseido alapozót is használtam, hogyha egy, akkor őt tudom ajánlani, de mondom, hogy primereket nem igazán alkalmaztam, inkább hidratáló krémeket és szérumokat. Jöjjenek az alapozók, egy olcsó kategóriából, a DM-ből, a Trendy Tap-nak tudom nektek ajánlani a Hydro Stay Silky szérum alapozóját, aminek van egy nagyon szép közepes, de akár magas fedése is, legalábbis nekem a hétköznapokban ez elegendő volt, tökéletes volt, és úgymond egész évben is, mert nyáron sem lettem igazán barna.
A 0,10-es árnyalat lassan el fog fogyni, és 15 faktoros fényvédőt tartalmaz, minden mellett pedig hialuron és vitaminkomplexet is. Nem túl erős, nem szárító, inkább hidratáló, ugye a hialuron miatt is, és Hydra-Stay nevében is benne van. Nekem olajos, zsíros a bőröm, nekem kellett fixáljam, de nagyon tetszett a végeredmény, és én ezt újra vásárolnám, mert lassan el fog fogyni, bizony ez egy szuper drogériás alapozó. A következő, amit én imádtam nem csak 2023-ban, hanem előző években is, 22-ben, az nem más, mint a Chanelnek, ez a Water Fresh Tint Le Beige, nem tudom, hogy jól mondom ki. Az árnyalat a Light, a legvilágosabb, ami egy kicsit világos volt nekem, viszont megpróbáltam kiegyenlíteni kicsit sötétebb púderekkel, amikor fixáltam, nem lett volna rá szükség, de emiatt a színe miatt kellett, hogy púdert alkalmazzak még. Na most ez nem egy alapozó, színpigmenteket tartalmazó kis szérum, 75%-a víz, van benne egy kis illatanyag is, ami engem abszolút nem zavart, imádta a bőröm is, Neroli, narancsfavirág kis illatanyag is van benne. Annyira szerette a bőröm, imádtam ezt a terméket használni. Egy mikrofluid technológiával készült, egy újdonság, egy teljesen új formula. Hidratálja, mélyen hidratálja, tényleg ez a szérum fantasztikus volt, és mégis a kis kapszuláknak, a kis gyöngyöknek, amikor eldörzsöltem, beledolgoztam, leginkább a kezemmel szerettem felvinni, akkor adott neki, mintha egy filter effekt lett volna az arcomon, egy második bőr, vagy nem is tudom nektek, hogy leírni, de fantasztikus volt az effekt. Kaptam érte dicséretet is, amikor azt mondták, hogy smink nélkül is nagyon szép a bőröm. Na most volt rajta smink, de nem lehetett látni, más se vette észre. Én imádtam ezt a terméket, és a hétköznapokban, amikor abszolút nem szerettem volna, de főleg nyáron a melegben vastag alapozókat, amik utána leolvadnak, hanem azt szerettem volna, hogy a bőröm, ami egyébként is volt időszak, hogy jobb állapotban volt, akkor ezt a terméket használtam, hogy tényleg legyen rajta egy kis fedés, egy kis filter, de mégse lehessen látni, hidratált is legyen a bőröm, és akkor használtam a Chanelnek ezt a termékét. Az egyedüli, hát igen, volt vele egy kis problémám az, hogy nagyon gyorsan fogyott. Látjátok-e a szérumot és ezeket a kis apró kis gyöngyöket benne? Kényelmes viselet, és annyira imádtam, hogy azt nem is tudom nektek elmondani. Igen, újra vásárolnám, és kaptam hozzá még, mert ezt a terméket annak idején Berni küldte nekem, volt még hozzá egy ilyen smink kis ecset is, amivel fantasztikus volt felvinni, én leginkább a kezemmel szerettem, de ez a kettő együtt, az ecsetet megtartom, a termék megy az elfogytakosba. Nagyon-nagyon jó volt, és kicsit poros, mert már rég használtam. Még ilyet is adnak hozzá, bizony. Korrektorokból, amit szívesen használtam, az egyik a NARS Radiant Creamy korrektora, az árnyalat pedig, ami megvan nekem, 2 is van, de most itt nálam a Light 2-es vanilla van, kis szivacsos az applikátora, és nagyon régóta használom már ezt a terméket, sok van benne, keveset szoktam felvinni, hogy nehogy véletlenül összegyűjjön a szemem alá, szépen eldolgozom, fixálom is, és krémes az állaga, hidratál is, nekem nagyon tetszik, és tartós is, meg közepes a fedése. És amit én még nagyon-nagyon imádtam, szintén csak, szerintem már ezt a terméket is mutattam nektek a Shiseido-tól, Shiseido. Az árnyalat pedig a 103-as Fair. Nálam általában mindig a Fair, a Light, a Vanilla, ezek az árnyalatok a szemem alatt, hogy egy kicsit világosítsam. És ez most nekem egy kicsit sötét, ez a 103-as Fair, de nyáron nagyon-nagyon-nagyon szerettem, most pont emiatt, a színe miatt nem használom, de ez nagyon-nagyon krémes volt. El lehetett szépen dolgozni, és a fedése is sokkal nagyobb volt, mint a NARS-nak. Egy régi új kedvencemet fedeztem fel az idén, és vettem elő a fiókból, mert igazából az éven nem teszteltem sminkeket, amik előkerültek, azok ott maradtak, és azok hónapokig ott voltak. Ezeket használtam, és annyira, hogy majdnem, hogy el is fogynak már, úgy, ahogy ő is, én nem tudom, hogy mennyire lehet látni ebben a kis tégelyben, de ő is el fog fogyni, Laura Mercier-nek a Translucent, ez a Loose Setting Powder, ami egy régi klasszikus. Az egész arcomra is, bakingelni is akár, vagy a szemem alatt lefixálni, és azokon a pontokon, ahol mindig
zsírosabb szokott lenni a bőröm. Nagyon-nagyon tetszik nekem. A másik pedig, amit szintén imádok, és benne volt egy háló a tetején, ez egy Shiseido termék, szintén csak egy újabb Shiseido, és mutatom nektek, nem tudom mennyire lehet látni. Levágtam róla azt a kis hálót, ami rajta volt, hogy jobban oda tudjak még férni a maradék termékhez, ami még benne van, mert már ő is bizony a végét járja. Ez egy matt púder, nem érzem a bőrömön, sőt nem is lehet rajta nagyon látni, csak azt, hogy lemattít. Ennek nincs olyan nagy fedése, mint Laura Mercier púderének. Nála azt szerettem a leginkább, hogyha vastagabb alapozó is volt rajtam, csak rápúdereztem, és szinte észrevehetetlen. Nagyon-nagyon szépen lemattított engem, a matt hatása miatt szerettem meg, és az, hogy nem adott neki egy plusz réteget. Viszont szintén csak egy filter effekt, nekem ez nagyon-nagyon nagy kedvencem volt tavaly is, tavaly előtt is, és még remélem, hogy még az éven is tudom használni, igaz, már nincs benne sok, de valamit adott egy pluszt, amit én láttam, és nagyon-nagyon szerettem. Régóta megvan, és nem régiben fedeztem fel újra a fiókon mélyén, a Studio Fix-nek a C2-es árnyalata, ami egy kicsit sötét, viszont hogyha világosabb alapozókat használok, akkor ez pont jó. Mostanában minden nap használom, szivacsal szoktam belemenni, vagy akár egy ecsettel is, és ennek is nagyon szép a fedése, de az Hourglass palettája, amit szintén ajándékba kaptam Bernitől, és én azóta imádom. Mutatom nektek, hogy annyira ki van használva, hogy ezek a kis korongok, amik itt kijöttek, puposak voltak, azok már teljesen le vannak koptatva, mert egész évben már annyit tényleg nyúztam, hogy szegény így néz ki. A pirosítók is 2 darab, fantasztikus, mutattam már nektek ezt a palettát, sokat nem szeretnék hozzáfűzni. Szinte a félsminkünket ezzel az 1 darab kis palettával el lehet készíteni. Használva volt már, látszik rajta, hogy azért nem mai darab, és én már 2 éve ezt nyúzom. Az idén ott volt a fürdőben, minden nap ehhez nyúltam, nem is szerettem volna leváltani, használtam más termékeket is felváltva, de amikor el is mentünk otthon Magyarországra, akkor őt vittem, mert ebben minden megvan, akár szemhéjfestékként is alkalmazhatom, bronzosító, highlighterek és pirosítók, és én nagyon szeretem az ilyen és hasonló palettákat, kerestem más márkától is, ami ennyire praktikus darab. Nagy darab tükör van benne, és igazán mesteri munka. Régi új kedvencem a Make Up For Ever-től, az írás is már kopik le róla, Pro Bronze Fusion. Na most ennek olyan az állaga, mint hogyha krémes lenne, de ez egy púderes bronzosító, aminek a színe tökéletes, ma is ő van rajtam, kompakt, vízálló bronzosítója a Make Up For Ever-nek, amit a Sephora-ban találjátok ezt a márkát, vagy a Sephora-tól tudtok rendelni. Úristen, olyan szél van, hogy kiszakít mindent, nem tudom, hogy halljátok-e. És mégis púderes, viszont olyan, mint hogyha krémes lenne, fantasztikusan el lehet dolgozni, nem foltos, a színe is nekem nagyon jó, tetszik, imádom. Szintén, ahogy az elmúlt időszakban, években, úgy most is előkerült nálam ez a bronzosító. Ezt is már mutattam nektek, ez a Skin Glazing Ozone nevű highlighter. Le is kopott róla, hogy Nabla. Én ma ezt használtam, ez egy nagyon metálos szín, és most télen, amikor világosabb a bőröm, akkor is passzol, és hogyha azt szeretném, hogy lássa mindenki, hogy mennyire gyönyörűen fénylik az arcom, akkor ezt szoktam használni, de hogyha nem szeretnék olyan feltűnő lenni, akkor ezt a palettát, úgyhogy ezt a 2 terméket tudom nektek ajánlani, de egyébként mindegyiket, amit én most ide mutatok nektek a kamera elé. Charlotte Tilbury-nek ez a Super Cheek to Cheek First Love árnyalatban. Szintén csak van benne tükör is, és először annak idején, amikor megrendeltem vakon, azt hittem, hogy nagyon világos lesz. Most is én van rajtam, ez egy visszafogott, viszont nagyon-nagyon szép pirosító, és még egy pirosító paletta, amiből nekem 2 van, most csak egyet hoztam ide nektek. Ez egy limitált kollekció volt a Clinique-nek, viszont egyesével is lehet kapni Clinique pirosítókat ebből a szériából, ami a Cheek Pop. Ez egy paletta, amiben 3 szín található, van nekem egy másik paletta is tőlük, és azt is nagyon-nagyon szerettem. Különleges színek vannak benne, egy kicsit ilyen nem barnás, hanem bizony burgundi. Szerintem használtam már ezt egy videóban. Egy
sárgásabb, és ennek van egy fénye is. Nézzétek meg ezt a 3 színt, amit most mutatok nektek, álomszép. Monokrémes szemhéjfestékek, vagy báziskrémek, és mutatnám nektek az elsőt, amiről már beszéltem és mutattam is nektek, azok nem mások, mint a MAC-nek a Paint potjai, az egyik a Painterly, a másik pedig a Taylor Grey árnyalatban. Nagyon-nagyon szeretem ezeket a termékeket, krémesek, még évek után sem száradnak be, hanem nagyon jól lehet őket használni, mert már volt ilyenem, elfogyott és újra vásároltam. Azt hiszem, hogy annak idején a Soft Ochre árnyalat volt meg, ami egy kicsit sárgásabb, a Painterly, az teljesen megegyezik a bőrömnek a színével, és ereket a szemhéjamon elfedjem, de nem szeretnék rá sminkelni, vagy nincs időm, akkor csak őt. A másik pedig egy szürkésebb árnyalat, barnásabb, szürkésebb, sötétebb, én imádom őt is. Imádom őt, és nagyon könnyen elsatírozható, nem mászik el, nem kúszik el, nem kopik meg, ott marad a szemhéjamon fixálás nélkül, és nem kell hozzá külön szemhéjfestéket, hanem őket csak önmagában, és nekem ez egy igazán jó befektetés volt tényleg, és praktikus. Ezek a színek bármikor, minden nap, hétköznap, de akár bulira is. Itt van még egy hatalmas, fantasztikus kedvenc, képzeljétek el, hogy én ezt a TK Maxx-ben az én kedvenc helyemen, nem mindent ott szerzek be sajnos, mert nem minden van ott, viszont az elmúlt időszakban én nagyon szívesen járok a TK Maxx-ben, nálunk van 2 darab is, és ez egy outlet, ahol kiszortíroznak mindent az egész világról. Biztos ismeritek, Amerikában TJ Maxx, vagy valahogy így hívják, és mindegy. Ott találtam őt. Huda Beauty-nak 2 végű krémes szemhéjfestéke, az egyik a matt, a másik pedig egy metálos fényes, Matte and Metals Melted Shadow krémes szemhéjfestékek, és például ma is önmagában használtam ezt a végét. Csak őt eldolgoztam egy ecsettel, és gyorsan kell dolgozni, mert hamar szárad, viszont nem potyog és nem pereg, nem volt ott a szemem alatt. Ez egy olyan termék, amit oda teszek, egyből el is dolgozok, és ott marad. Nem beszélgetsz, nem iszod a kávédat, hanem egyből rákened, és már dolgozod is, mert hamar szárad, és nagyon pasztás az állaga. 6 eurót fizettem érte, egyébként szerintem ilyen 25-26 körül lehet az ára. Bánom, hogy nem vettem meg, más árnyalatban is volt, és tényleg bánom, mert nem gondoltam volna, először csak egyet szerettem volna tesztelni, és ez nagyon bevált. Ez egy szuper krémes szemhéjfesték, amivel az ember ritkán találkozik. Tényleg, hogy ennyire tartós és jól működik. És amit én még nagyon szerettem, szintén csak ajándék volt Bernitől, az pedig Giorgio Armaninak egy krémes szemhéjfestéke. Ennek már sokkal vizesebb az állaga, nem tudnám összehasonlítani Huda Beauty-nek a szemhéjfestékével, mert ez egy kicsit vizesebb, sokkal lágyabb az állaga is. Ez az árnyalat, mutatom nektek, ez szintén csak metálos, és pedig ő ilyen szintén csak lilásabb, attól függ, hogy esik rá a fény, kicsit színváltoztatom, de mondom nektek, hogyha megszárad, akkor ez csak, hogyha ez megszárad, akkor csak is sminklemosóval tudom leszedni a kezemről, de láthatjátok a swatchokat, és Giorgio Armani, ő is nagyon tartós, ő sem kell fixáljam, és annyira gyorsan el lehet velük készíteni a sminket, és nekem ez nagyon fontos, hogy ne kelljen sokáig satírozni, vagy peregjen, meg potyogjon, bajos legyen, hanem egyszerű és gyors, és mégis csak egy szín van a szememben, és szerintem nagyon szép a smink. Még egy highlighter, Fenty Beauty-nak a highlightere, ami igazából nem kimondottan az arcra való highlighter, hanem én ezt szemre szoktam használni. Hourglass palettájából a bronzosítót használtam, egy kicsit a mélyítő vonalon elsatírozni, és az egész szemhéjamra egy krémes csillámos szemhéjfestéket vittem fel, amit eldolgoztam, és most úgy gondoltam, hogy kipróbálom ezt a highlightert. Szeretném egy kicsit a sminkemet megbolondítani, és így mutatni nektek, hogy hogy is működik ez, olyan, minthogyha vizes hatása lenne. És én amikor ezt csak önmagában is esetleg felkenem, akkor mindig szokott sziporkázni a fényben, a napsütésben, amiből mostanában kevesebb jut. Sokan megjegyezték, hogy mennyire szép, és hogy mi van a szememen. Teljesen megbolondít akármilyen szint vagy sminket, és ez a gyönyörű, fényes hatás, mint hogyha egy gloss lenne a szemünkön, viszont nem ragad, nem tapad, és nem megy össze. Bizony. Úgyhogy Fenty Beauty Diamond Bomb Natasha Denona Gold palettája, ami, hát igen, nekem ez egy örök kedvenc marad, sajnos már
elég viseltes és használt, amint láthatjátok. Nekem ebben hétköznapi színek vannak, természetes, natural, barnás, gold és zöld. Zöld, amit én nagyon-nagyon szeretek, és imádom. Lehet, hogy valakinek nem tetszene ez a szín, mert hogy ez zöldes arany, de nekem kimondottan emiatt egy óriási szerelem és ez a szín kombináció. Szemhéjfesték még egy mono, ez annyira metálos, és ott van benne maga a termék, a por, a rose gold árnyalat. Nem tudom, hogy mennyire látjátok. Metálos. Annyira gyönyörű, hogyha esetleg még eldolgozom is egy kicsit. Wow! És ez a mennyiség, ez még évekig elegendő lesz. Szemöldök festék, én nagyon szeretem a szemöldökömet, és mindig különböző termékeket használok rá. Most például a napokban én lamináltam, és be is festettem. Emiatt nem kellett sok terméket ma használjak rá, viszont amit én imádtam, és közel egy éve már lassan, hogy felfedeztem, és azóta is őt használom, már lassan le kell, hogy cseréljem, de imádom a L'Oréal Age Perfect szériájából ezt a szemöldök gélt. Fantasztikus a keféje is, nagyon szépen fel tudom őket állítgatni, a színe is megfelel, nem megy át vörösesbe, nem pereg le, tartós, úgy maradnak a szálak, ahogy én odaállítottam, és tökéletes a hajam színéhez is, én nagyon-nagyon imádom ezt az árnyalatot. Keresem, hogy melyik árnyalat volt ez, de szerintem lekopott, mert valahol itt lehetett, és én ezt már széthasználtam, de hogyha jól emlékszem, akkor Ash Blond. Ash Blond, szőkéknek való árnyalat, nagyon sokáig elég volt, szóval tényleg lassan egy éve, és még mindig őt használom, már gondolkodom rajta egy ideje, hogy talán le kellene cserélni, higiéniás okok miatt is, de meg vagyok vele elégedve. Anastasia Beverly Hills ceruzája a taupe árnyalatban. Precízen el lehet vele készíteni a szemöldökömet, amikor arra van szükségem, hogy kis szálacskákat imitáljak vele. Imádtam a színe miatt is. Vagy hogyha egy olyan stílusban szeretném elkészíteni a szemöldökömet, ami nem olyan, mint ma, hanem szépen megrajzolni, és kicsit nagyobbra rajzolni. Na, azt is nagyon-nagyon szeretem, és a másik oldalán pedig van egy ilyen kefe, amivel nagyon szépen be tudom állítgatni, és ő is meg van lassan 2 éve, és imádom. De lassan már elfogy. Szempilla spirál, amit én használtam, és lenyűgözött árérték arányban, azok nem mások, mint a Catrice szempilla spiráljai. Van egy lilában is, amit majd az elfogytakos videóban láthattok, és amit én most használok, az pedig nem más, mint ez a Pure Falsies fekete színben. Az a különlegessége, hogy tartalmaz kis szöszöket, optikailag még jobban a szempillát meghosszabbítják, és nem pereg. Ilyen kis ívelt kis keféje van, szépen lehet ívelt szempillákat készíteni, és mondom, ezeknek a szálacskáknak köszönhetően még hosszabbak lettek és dúsabbak. Érdekelne, hogy mik vannak még, ami még jobb, ami én még mindig a keresésben vagyok, hogy melyik lehet vajon az a szempilla spirál, ami wow, amitől elájulok. Na, rózsok, szájceruzák és szájfények. Hatalmas nagy kedvenc továbbra is, mint mindig, ez a Clarins szájfény, az árnyalat pedig a 06-os, ami ilyen kis szivacsos, és anyja az illata is édes süt illat. És most hát próbáljam ki, szép gyönyörű fénye van, és természetesen érzem, hogy a számon van, ez egy szájfény, de nem ez a ragacsos szájfény, hanem egy tényleg lightosabb verzió. Tényleg egy régi új kedvencemet fedeztem fel az idén, és már csak ennyi van benne, a MAC-nek a Velvet Teddy. Szerintem ez egy klasszikus, mindenki ismeri, matrús, de nagyon krémes és könnyen kenhető, annak ellenére, hogy matt, és a színe is borzasztóan szép, nem tudom hova kenjen. Igen, kicsit májvásabb, kicsit nem túl barnás árnyalat ez, hanem attól függ, hogy kinek milyen színű alapból a szája és a bőre színe, meg a haja. Mindenkin máshogy mutat ez az árnyalat. Mindenképp menjetek be egy MAC boltba, és próbáljátok saját magatokon. Ez egy klasszikus és tartós, és könnyen krémes, kenhető és matt. Ezt én nagyon-nagyon tudom nektek ajánlani. És még egy rúzs, ami alapjáraton nem használnám önmagában, hanem egy szájceruzával. És már őt is mutattam nektek, az 50-es árnyalat, a Shine kollekcióból,
Maybelline New York. Maybelline New York, megtaláljátok a drogériákban, az 50-es árnyalat, ilyen kis rózsaszínes a csomagolása, és ez egy fényes, krémes rúzs. Őt használtam egy szájceruzával, a szájceruza pedig nem más volt, mint a Catrice Cosmeticnek, Sterlingról a 040-es árnyalat, ennek a Catrice Plum Pink Maxi Lip szájceruzájának. Krémes maradt még hónapok után is, és legalábbis amikor én vettem, de nem szeretném eltörni. Velvet Teddyvel is nagyon harmonizál, ez a Velvet Teddy, ez pedig a 040-es árnyalat a Catrice szájceruzájának. Imádom, hogy csavaros, hogy nem kell faragni. Nálam ez tényleg pluszpont, gyorsabban tudok vele dolgozni, és az árnyalat egyszerűen mindegyik rúzsommal tökéletesen passzol. Nagyon krémes, szépen meg tudtam ma is rajzolni, tényleg 3 mozdulat, és már fent volt. Utána rákentem ezt a világosat tényleg, mert nekem ez nagyon világos, őt is szvacsolom. Na most önmagában így néz ki. A Maybelline New York. Charlotte Tilbury Iconic Nude. Láthattátok már, ez egy kötelező darab szerintem, igen, faragni kell, de nagyon-nagyon krémes és gyönyörű. A második pedig az Essence, ez egy régebbi, Long Lastingnak a 05-ös Lovely Frappuccino. 05-ös Lovely Frappuccino, szintén csak egy ilyen barnás árnyalat a NYX Cosmeticnek a Sugar Glass Essence Lip Liner, a Stay Lip Liner, ez egy vízálló, és a 02-es Tea Time árnyalat. Imádom ezeket az árnyalatokat, igaz, hogy drogériás termékek, de nagyon tartósak, krémesek is. Én meg vagyok velük elégedve. Imádom mindegyik nyúd. Évszaknak megfelelően voltak kedvenceim a parfümökből is, ide is tudnék többet is mutatni, viszont ki kellett választanom azokat, amiket én tényleg valamiért nagyobb, mély benyomást keltettek, és használtam őket intenzíven. Ez egy új illat, ami tavaly költözött be az én kollekciómba, és annyira imádtam, hogy már el is fog fogyni, már csak egy pár fújás van benne, az pedig nem más, mint I Love Love Moschino. Már csak ennyi van benne, amit itt láthatok az alján, akár tavasszal is, de én inkább a nyáron használtam szinte el az egészet, és ez egy nagyon citrusos, friss illat, friss, de mégis pesdítő. Ez egy nagyon fiatalos, pesdítő illat, ami először, amikor kifújom, akkor egyből megcsap engem a citrom és a narancsvirág, a fekete ribizli illata, ami nagyon intenzív, és egyből azt mutatja, hogy hé, itt vagyok, és vibráló. És mondom nektek, hogy mi szerepel a fejillatban: citrom, narancs, a ribizli és a grapefruit. Szívillat, tearózsa, gyöngyvirág, gyékény, hélevél, és alap pézsma, cédrus, tanakafa. Virágos fás illat. Következő illat, amit én egész évben használtam, és szintén csak már azt mutatja az üveg, hogy lassan ő is el fog fogyni. Ez, ami nekem megvan a 90 ml-es verziója, a Sol de Janeiro márkának a Brazilian Crush 62-es illata, 62-es, meg volt a 71-es is, viszont abban van egy, talán mandula volt az, ami nekem magamon abszolút nem tetszett, nem, akárhogy is szerettem volna, nem működött, úgyhogy azt én nem 71-es az nem, viszont a 62-es számút imádom, vanília, karamell, édes, ez egy body spray, viszont a tartósága majdnem ugyanolyan, mint egy parfümnek, igazi gourmand illat. Kedvencem a nyárra, és egész évben tényleg tegnap is használtam este. Tavalyi felfedezésem, és ezt az illatot én imádom. Ez az egyik legkedvencebb illatom, amit én tavaly felfedeztem. Replika Maison Margiela, replika szériájából a By the Fireplace. Ez a 30 ml-es verzió, és amit láthatjátok már, hogy elegendő termék fogyott belőle is. Na most én ezt a nyáron használtam, mikor ez inkább egy tipikus illat, őszi-téli, de én a nyáron vásároltam, és amikor megszagoltam, akkor én ezt nem tudtam letenni, úgyhogy minden egyes nap vele fújtam be magam. Télies illat, a tábortűz jut nekem eszembe, a perzselő fának az illata, füstös, de ez az igazi füst, amikor papó otthon begyújt a kertbe. Elvileg nem lehet, de neki magyaráz meg. Na, ezt érzem legelőször, és utána később átmegy egy nagyon édes illatba, vaníliát is érzek belőle, és az elején, igen, a sült gesztenye, az is nagyon finom.
tényleg egy intenzív, hosszantartó és egy nagyon különleges illat. Nekem még eszembe jut róla a templom is, amikor a papbácsi körbe megy, és tömjén, vagy nem tudom, mit lóbálnak olyankor, de az engem emlékeztet arra is. Templomi illat is, ami kicsit tábortűz, perzselőfának az illata, gyönyörű és édes illat. Ez változik rajtam, és gyönyörű a leszáradása is, tartós is, tényleg 2 fújás elég belőle. Imádom ezt az illatot. Őt is kérdezték már, amikor viseltem, hogy nagyon-nagyon jó az illatom. Már többen is, bizony, megjegyezték. Mit tartalmaz? A fejillat, rózsabors, narancsvirág, szirom, szegfűszeg, szívillat tartalmaz gesztenye, a guaiac fából készült olaj, borókaolaj, és az alapnak pedig ott van benne a vanília, perui balzsam, casmerán. Az illat fajtája pedig fás, fűszeres illat, tényleg egy extrém parfüm, na de ő egy kicsit drágább árkategória, úgyhogy miután felfedeztem a dúbját, azután őt egy kicsit félretettem, és csak különlegesebb alkalmakra vettem mindig elő. Melyik ennek a parfümnek a dúbja, azt pedig mutatom is nektek, nem más, mint egy Zara parfüm. Bizony a Bohemian Oud. Azért ez kicsit másabb, és a leszáradása is, és ő erőteljesebb, viszont én mondom nektek, hogy ez is szinte ugyanolyan, ha nem is 100%-osan, de 97. Jó? A szegfűszeget ezen is azonnal érzem, és később a vaníliát is, édes illat, ez ugyanolyan kedvenc volt, mint ő, és sokkal-sokkal olcsóbb az ára, úgyhogy szívesebben folykáltam én ezzel magam, amikor úgy nem történt semmi különlegesebb, ezzel is beértem, mert én ezt is nagyon-nagyon szerettem, és remélem, hogy még megtaláljátok a Zaráknak a polcain, mert nagyon sok parfümük van, utóbbi időben tényleg nagyon jók. Na most a tartóságot, ami a tartóságot illeti, hogy eltelik egy kis idő, miután kipróbáltuk, érlelődik benne az illat, én látom rajtuk, hogy a színük is megváltozik, és maga az illat is tartósabb, erősebb lesz. Úgyhogy mindenképp csak azt tudom nektek mondani, hogy várjatok. Vagy hogy hamar elillan az illat, akkor újra fújod magad. Nekem ezzel sincs problémám, azért vannak, hogy használjuk, és nekem ettől jó kedvem lesz, jól érzem magam, tényleg fantasztikus. Ez egy gyúp. A Maison Margiela replika szériából a By the Fireplace. Addig vegyétek meg és menjetek be a Zarába, próbáljátok ki, amíg van rá lehetőségetek, mert nagyon gyorsan cserélődnek a parfümök. Most van a szél, a leárazás, és lehet, hogy még olcsóban tudtok hozzájutni. Mutatom nektek, mert nem biztos, hogy jól mondtam ki. Imádom. Mindenkinek tudom ajánlani, úgyhogy ennyi lett volna az én éves kedvenceim, amiket bemutattam nektek. A teljesség igénye nélkül ezt még hozzáteszem, mert lehetséges, hogy még egy-két dolgot fel fogok fedezni, hogy bárcsak ezt is bemutathattam volna nektek, na de ami késik, az nem múlik, lesznek még kedvences videók. Írjátok meg a kommentárba, hogy nektek mi volt az a termék, vagy termékek, amiket imádtatok 2023-ban, amiket ti is ugyanúgy, ahogy én itt láthattátok, teljesen szinte használtam minden egyes nap, és nem tudtam letenni őket. Bizony nagyon kíváncsi lennék rá, remélem, hogy jól vagytok, és jól indult a 2024-es évetek, senki nem beteg, vigyázzatok magatokra, mindenkinek kívánok szép napot, szép hetet, sziasztok!